Végre megérkezett az első jelentősebb épületcsomag a City Skylines 2-höz. Ráadásul teljesen ingyen. 2024. október 28-án, közel egy évvel a bejelentés után itt a várva várt Region Pack. A közel 2500 összetett, amelynek nagyobb része épületekből áll, tartalmazó csomag 8 részletben érkezik a nagy érdemű számára. Elsőként ismerkedjünk meg a francia packkel. Ez a City Skylines 2 keddi külön kiadása, nézzük is, mit nyújtanak számunkra az új francia típusú épületek. Kétségtelen, hogy francia építészet nélkül legalábbis az újkorban európai építészet sem létezne. Káprázatos francia palotákat Európa szerte meg annyi uralkodó másolta. Például Nagy Péter is francia mintára építette fel Szentpétervárt, valamint a román főváros Bukarestet is előszeretettel nevezik Kelet-Párizsának. Európa tehát az újkorban francia lázban égett. Ha azonban a francia építészetről beszélünk, akkor sok mindenre gondolhatunk, hiszen az Eiffel-toronytól kezdve a Pompidou központig számos időben és számos helyen is jelentek meg ezek az épületek. A francia építészet képviselői közül is kiemelkednek azonban a párizsi épületek, ami nem is csoda. Párizs ugyanis a maga bájával, szépségével és egyediségével mindig is a luxust és az eleganciát testesítette meg. Lássuk is, hát hogyan is sikerült megvalósítani mindezt a City Skylines 2-ben. Az összet modot igen egyszerűen egyetlen kattintással le tudtam tölteni, és szerencsére nem úgy, mint sok más épület esetében, nem is kellettek hozzá kiegészítő modok. Az előző csütörtökön a fejlesztői naplóban látott kép azonban igen csalóka volt. Ennek alapján őszintén szólva nem számítottam sokra. Még tegnap a szokásos heti CS2 tartalomban is azt mondtam, hogy valószínűleg csak zónázott épületeket fogunk packkel kapni. De nem lett igazam, szerencsére ez a mod nagy csalódás lett, mégpedig a lehető legkellemesebb értelemben. A nagyjából 400 épületet magába foglaló összet mód ugyanis tartalmaz mixed, azaz felül lakó, alul pedig kereskedelmi épületeket, zónázott közepes sűrűségű lakóépületeket, zónázott közepes sorházakat, zónázott bérházakat az alacsony jövedelműek számára, irodaházakat, valamint egyedi signature épületeket, és ami a legjobban tetszik, különféle szerviz épületeket is kaptunk egy csomaggal, többek között rendőrséget, tűzoltóállomást, városházást, sőt, még vasútállomást is. Ezzel aztán már tényleg lehet egy párizsi negyedet, sőt, akár egész francia város létrehozni. Erre a célra az egyik szokásos, a gameplay videókban eddig még nem sokszor mutatott tesztvárosomat, Center Hill-t használtam. Ez a 14.-15. szintű város ugyanis tökéletesen alkalmas lesz arra, hogy kipróbáljam a párizsi stílust, illetve átalakítsam a városnak ezen részét, amely most még egy álmos kertváros, de hamarosan az új épületeknek köszönhetően pezsgő, nyüzsgő francia negyedet fogok belőle varázsolni. Ebben a tartalomban csak nagy vonalakban fogom megmutatni az építkezést, hiszen ennek a tartalomnak az a lényege, hogy inkább lássátok, hogy milyen új épületek kerültek bele ebbe a packbe. A teljes építkezést, amely nagyjából egy 30-40 perces videó lesz, majd egy későbbi külön tartalomban fogom nektek megmutatni. Maguk az épületek nagyon szépek, tökéletesen hozzák a 19. századi francia látványvilágot. A zónázott épületek többsége a közepes népsűrűségű lakóházak közé tartozik. Ezek úgynevezett wall-to-wall buildingek, vagyis úgy néznek ki jól, ha szorosan egymás mellé építjük őket. Ha korábbiakban a City Skylines 1-ben már megvolt neked a Plazas and Promenades kiegészítőd, akkor tudod, hogy mit jelentenek ezek az épületek, a szintén a packben található sarokházakkal pedig remekül ki lehet egészíteni ezt a látványvilágot. Az alacsony jövedelmű bérházak szintén magukban hordozzák a francia stílusra jellemző eleganciát. Ezekből akár egész lakóparkokat is létre lehet majd hozni.
Habár az irodákból csak a nagyobb népsűrűségű változat érhető el, ezek mégis jellemzően kisebb magasságúak, nem nyomják agyon a városi környezetet. Nem is véletlenül van egy olyan érzésem, hogy az igazán nagy, masszív felhőkarcolókat majd az amerikai pekekre fogják a készítők tartogatni. Kellemes meglepetés volt, hogy már rögtön a játék betöltése után egy csomó signature buildinget is meg lehetett építeni. Bizony, még a kereskedelmi signature buildingeket is. Ezeknek az alapjátékban elérhető változatai több 10 órányi játék után sem sikerült még kioldanom. Rögtön a kabaré épülete lett a személyes kedvencem, még akkor is, ha nem volt könnyű helyet találni e hosszú, mixed épületnek. De van itt még luxus gasztrohotel, és természetesen a párizsi utcákról elmaradhatatlan kávézó sem hiányozhatott ebből a packből. Ha a franciákról van szó, akkor ők bizony az oktatásban is élen jártak, hiszen a francia iskolák, illetve egyetemek világhíresek. Nem is meglepő hát, hogy ebben a csomagban helyet kapott az általános iskola, a főiskola és a kollégium is. Mindegyik oktatási épület nagyon szépre sikerült, eltérő formájukkal és színvilágukkal nem csak francia stílusú városrészbe fognak passzolni. Ami szintén nagyon jó ebben a packben, hogy a legtöbb épület, így például a kórház is kiegészíthető toldaléképülettel is. A megnövelt kapacitásnak köszönhetően már biztos, hogy nem lesz probléma az egészségüggyel Center Hill városában. De érdemes lesz felfedezni a tűzoltósági rendőrségi épületeket, a krematóriumot, a városházát, valamint a víztornyot is, amely elegáns formájával és fehér színével már is sokak kedvencévé vált. A végére hagytam a személyes kedvencemet, a vasútállomást. A múlt századi stílusban épülő indóház lényegében bármilyen városba beilleszthető, téglaborításával pedig szépen fel tudja dobni a környezetet. Íme így néz ki az átalakított városnegyed, amely Northville helyett így kiérdemelte a Frenchville nevet. Természetesen még sok más épület is van ebben a csomagban, de ebben a tartalomban csak azokat mutattam be, amelyek rám a legnagyobb hatással voltak. Így neked is lesz lehetőséged arra, hogy a többi épületet felfedezd, amelyek egyéb iránt kivétel nélkül gondos munkáról és odafigyelésről tanúskodnak. Te le fogod tölteni a francia packet? Kérlek, hogy kommentben írd meg, melyik épület lett a kedvenced a párizsi csomagból. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha pedig tetszett, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, mert a jövőben több ilyen rövidebb tartalmat is láthatsz majd itt az Andrews City Life-on. Hamarosan pedig jövök a teljes építkezéssel, amelynek során megnézheted, hogyan lesz egy álmos kisvárosból egy igazi pezsgő-nyüzsgő francia negyed. Addig is legyen szép napod és jó játékot!